Jó Isten! Jó reggelt, 6. napunk. Gyönyörű a reggel. Nézzétek meg ezt a panorámát így reggelre, ezt is el tudnám minden nap viselni. A helyzet a következő, a mai nap lefele elmegyünk délre, lemegyünk Sarandára. Ez ilyen 400-410 km-re tervezett út. Visszamegyünk itt az SH21-en a tengerpart, és a tengerparton tulajdonképpen egyenesen lefele délre. A mai nap ez a terv, sőt a mai tervben még benne van a Sarandán egy fürdés esetleg, hogyha odaérünk. Megnézzük az Albán tengerpartot, úgyhogy a mai nap erről fog szólni. Mai reggelink, megkaptuk ezt is. Tiszta házi termék az túró lehet, vagy vaj? Túró, a sajt. Házi vaj, dzsem, kis rántotta mindenkinek. És szerintem még sütik a másik rántottát. És akkor reggel 7:30, megreggeliztünk, és szépen elindulunk a szállásról. Mint látjátok, Imi is egyedül ügyünk fel a motorra, mert jó meredek, a csajok azt mondták, hogy nem ülnek fel addig. Viszont az időjárás 20,5 fok, csodálatos, szép napnak nézzünk elé. Egyébként ott az elején, amit mondtam tegnap, hogy nagyon rossz az út, az valóban fette a valóságot, de viszont itt a szállásig szerintem egy olyan, hát nem tudom, 15 km biztos új aszfalt van. Sac per kb. És így, hogy nincs eső, azért egy kicsit másképp lehet rajta motorozni. Viszont nagyon szűk és szemben az Albán azért szeret hajtani, úgyhogy arra nagyon figyelni kell. Magaslati kilátópont egy keresztnél. Nem megyek már ki, mert aztán nem lesz kinek hazavinni a motor. Panoráma jó. Na, egy körpanoráma. Felhők szépen látszanak. Tegnap megnéztem a térképen, a legmagasabb csúcsok olyan 2690-2700 méter. Én úgy gondolom, hogy ő. Most mink jelen pillanatban olyan 1002-1003-on vagyunk. Jó napot kívánok, vagy jó reggelt! Merciket azokat szeretik az albánok nagyon. Szinte más autót nem is nagyon lehetne látni, csak Mercedes-t. Volt az első albán kávézásunk is, egy ilyen is kis üvegépületbe. 2 euró volt a 3 kávé, nem volt drága. Gyönyörű patika tisztaság, nagyon korrekt kiszolgálás, úgyhogy Albánia eddig pozitív. Nagy pontyokat árulja.
Kóderba vagyunk, de itt azért most már látszik, hogy megérkeztünk a Balkánra. Itt már most azt veszem észre, hogy nagyon nagy a kontraszt. Van a nagyon nagy ilyen pudri kuplerájos rész, meg van a nagyon szép szálló, vagy nagyon szép kávézó. Úgyhogy itt egy köztes szakasz nincsen, csak a két véglet. Például itt, ha nézitek ezt a grillbárt, tök jól néz ki. Elgyűvünk 20 métert, azt ott a szemétkupac. Tessék, ott arról beszéltem. Itt tilalom nincsen. Egy-két gumit, Zoli, dobjál már rá, még itt van a portán. Valószínű, hogy ez a mai út, ez azért sok izgalmat, én úgy látom, nem fog jelenteni. Egy főúton megyünk tulajdonképpen Sarandáig. Ami erre az országra is jellemző, záróvonal 50-es tábla, kint a határba. Egyszerűen nem is értem. Itt is 50-es tábla van, megyök X mennyivel, azt ki fogom persze takarni. Sokkal többen megyök, de egyszerűen nem értem, hogy miért. Gyerekek, egy mód van rá, erre a részre Albániába ne gyertök. Jelen pillanatban SH52 vagyunk, tulajdonképpen ez a főút, ami a Tiranába megy be. Most lekanyarodtunk egy ilyen, hát ami a kivisz a tengerpartra. Elvileg SH52-nek írja ezt is. De borzalom. Másfél órája nem csinálok más, csak a kocsisorok közt kavargok, hol jobbról, hol balról, záróvonalon végig, két autósor közt végig. Így ütünk körülbelül szerintem vagy 40 kilométert. Egyesbe, kettesbe, brutális. Kerüljétek el, borzalmas szar. Én ezt még videókban senkitől nem hallottam azt, hogy ez ilyen forgalmas és ez így néz ki. Katasztrófa, siralmas. Úgyhogy én szerintem ez a valóság, úgyhogy ha tengerpartra jöttök, akkor nem azt mondom, Albániának a felső része az jó volt, SH20, ott a 21-es, az se volt már túl jó, de még ott az járható. Viszont innen, ahogy lejöttünk, katasztrófa, látjátok, folyamatosan ezt kell csinálnod. Folyamatosan. Teherautók itt vannak, motorosok beállva, de egyszerűen nem tudsz más csinálni, csak kerülni. És borzalmas figyelmet igényel. Nem tudsz más csinálni, csak ezt. Van egy pár autó, aki így látszik, mint ez a kis Ford is szépen húzódik, a Golfos is. A Range Roveros az már kevésbé. Na? Föltalálod magad? Nem. Na, úgyhogy, de látjátok, szembe a Golfos lehúzódik, nem tudsz mit csinálni. Kritikán aluli az egész. Úgyhogy a Saranda, én azt gondolom, hogy nem biztos, hogy ér ennyit. Ja, itt egy szép baleset, akkor ez is betartja a sort. Üdv Albánia! Rátértünk az SH2-re. Tengerparti útra, ez már most egy kétsávos játék. Fú, basszus, felszabadulás. 100-zal megyünk, gyerekek, 2 óra osztálya nem mentünk még 40-nel se. Turesváros, kis csávó, az nagyon kemény itt előttem. De itt megint egy őskáosz, gyerekek. Figyelök, drágám, ne félj. Nézzétek meg, mi van itt. A tengerparton nőnek kifele, mint a gomba. Egyik szöbb, mint a másik. És most Kavajéba vagyunk. Két sávos, itt egy kis lélegzetet kaptunk, úgyhogy talán haladunk egy picit. Dínye vásárlási akció, ugye Albánia közepén.
többiek most megnézik szerintem, hogy melyik a jó dinnye. Kopogtassátok meg, gyerekek, úgy, ahogy szoktuk otthon. Na, melyik lesz a jó? Hát ne nagyot vegyetek, hogy megbírjuk önni. Az jó lesz, Szívi? Na most a nagyok választanak a dínyét, azt már majd kiderül, hogy melyik a jó. Megszületett a választás? Szerintem a bácsi azért készítette az asztalt, nyugodtan oda le lehet ülni. Mert ezeket irányította. Meg tudjuk kérdezni. Dínyehűtési akció. Közben én is lehűtöm. Meleg, bazd meg. Meleg. De mossad a dínyét. És elvileg valami házakat fogunk megnézni, amik a hegyoldalba be vannak építve. Berát 1000 ablak házak, itt a körforgalomba is már azt jelzi. I know sometimes life can be tough, and you feel like you just had enough. When you're thinking everything is gone wrong, just remember that És a berati látványosság. Tulajdonképp sok egyforma ház, sok egyforma ablaka, amúgy jól néz ki. Mellett egy kis gyalogos híd. Itt át lehet menni, egyébként a túloldal ugyanerről szól. Hegyoldalba a házak. Egyébként tényleg jól néz ki. trying. I believe in you. I know you got this. Just keep on trying. Úton Saranda felé, és ez az út minőségeit jónak mondható. Ya déjalo, que no es como todos y nadie es como yo. Si tú estás low, te pongo high, tremendo flow. Kicsit a mai nap már kezdünk fáradni. 470 km volt ez a mai etap, amiből még 34 km Saranda. Nagyon meleg van, 34 fok most is. Csak így tud kárpótolni minket ez a látvány. Az viszont káprázatos. Az út minősége atombiztos, de szenzációs út. Tu soledad. Después de esa noche como te guayé, mandate un DM rápido y es que llevé el cor abierto, el Durex y un poco más. Yeah, yeah, baby y happy, compare copas, un hello a Kitty, rompe la nota, agüita pa'l Harry, que se me quema, baby. Yeah, nadie sabe tan rico como tú, como tú, como tú, como tú, baby. Yeah, y es que mata con esa actitud, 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 te porta mal. Saranda. Az aló mököláljak, és megnézni a szállónak a címét. And I don't wanna freak you out, no. But baby, all I think about is you and me up in. Azt a mindenit, mennyi nagy ház, mennyi új ház. Jó Isten! Ez elég durva, gyerekek. Megérkeztünk a tengerpartra, Sarandára. Átérve már látjátok, Kazara kilátás. Elképesztő, hogy micsoda fejlődés a városba, itt Sarandán. Csak a nagy házakat lehet látni, fordítom a kamerát. Egyszerűen csak a luxusszállók végig folyamatosan. Elképesztő panoráma. A strand nagyon kiépítve végig. És a tenger káprázatos. Stay the whole night, 'cause we got a killer vibe, yeah. Your skin feels like the finest sheets. Your lips are what I thought they'd be. Én úgy gondolom, hogy a képek magukért beszélnek, úgyhogy meg vagyok az úttal elégedve. Az alsó része az albán utaknak igazán járható volt, úgyhogy ezt a videóban már láttátok. Meg voltam elégedve, lefelé a tempó jó volt, holnap meg irány sajnos hazafele.
Az igazság az, hogy meg akartam fürdeni, de annyira háborog a tenger, itt nézzétek ott a háttérbe. Borzalmas nagy hullámokba csapkod, a víz se túl meleg, úgyhogy szerintem itt az Albán tengerparton így este fele már a fürdés kimarad.